kérsz hozzá tejet, adjak neked? Nem, tejet nem. Nem akarsz olyat? Tejet? Most azt se kérek, köszönöm. Csináljátok, mert menni kell. Szóval ízok urat tartunk. Most fogytam nagyon régen 20 kilót, most megint visszahízok. Az asszony főz, visszahízom. Klapka György vagyok. Ez itt a Front Ember. Saláta, főtt tojás, gyümölcs. Ilyen egyszerű. És lefogytam 20 kilót. Gyertek, együnk, mert aztán lenni kell, gyerekek. Kis piros paprikát rakok rá. Hadd hízzon a gyerek. Köszönöm. Parancsolj. Köszönöm. Majdnem mindig egyedül leszem. Én soha nem. De mindig kiszolgál. Az a mániája kiszolgál. Ez egy 26 éves történet most már. Nekem volt egy autópiac, a fővárosi autópiac, az valamikor hozzám tartozott. És jött oda autót venni. Nagyon szép csaj volt. Most se csúnya, de akkor nagyon szép volt. Hát, picit fiatalabb volt. Hosszú haja volt, nekem nagyon tetszett. Aztán, vagy én tetszettem neki, már nem emlékszem rá pontosan, hogy volt, hogy melyik tetszett kinek. De lényeg az, hogy együtt vacsoráztunk, meghívtam egy ebédre, aztán jött magától minden. Szóval... Mindjárt megregeneztetjük a kutyákat is, csak hát... Először jön a uram, aztán ennek a kutyák. Na, hol van az a kalbász? Itt van, odadom. Ennyi paprikát hozom. De úgy adod el mindegyiknek a szájába, ad, ne dobd el. Mert akkor tudod, a két kicsi az milyen. Tudom. Na, gyertek az emberek. Na, gyertek. Hol vagy? Na, Csámpi. Csámpi. Nem a tiéd, a Csámpi. Hát, nem bírok velük. Na, gyere, vigyorogjál egyet. Úgy hívják, hogy vigyorj ezt a kicsit, mert ő vigyorog mindig. A kezem mette bolond. A két gazember. Ezek mindig itt szoktak feküdni, mert nálunk sajnos Pesten is meg van engedve, hogy a dögök az ágyba fekszenek, és jól van, nem morog. És jaj. Menjünk ki, nézzük meg a hívósokat, hogy mit csinálnak, jó? Jól van, vigyorikám, gyere. Gyere, jól van, nem bántasz téged, ne félj. Gyere, vigyori. Itt egy kicsit hangos lesz, mert gépek vannak, és csak füldugóval tudnak az emberek dolgozni, de hát majd a hangot kiveszük, hogyha nagyon hangos. Hogy állunk? A dió ilyen konténerekben van, amikor bejön a földekről. Ez egy beöntő rész, ez majd így fog állni egyenesen. Ez buroktalanítja a diót, tehát az a zöld burok, ami még rajta van, azt leszedi. Az egy mosógép, ez tiszta vízzel megmossa a diót. A dió innen a mosógépből, azon a szallagon át bemegy a helyiségbe. Tehát ez most mindez kint történt, bemegy a helyiségbe, és most bemegyünk majd a helyiségbe mi is, és megnézzük, hogy hogy megy tovább a dió. Ez arra vár most, hogy mossuk és rendbe rakjuk a diót. Jaj, kicsit a velük együtt őni tegnap. Jó, bejárt. Embereket.
elég sok az apró dió, szóval kevés a nagy dió, pedig a nagy dió az eladható, és kevés volt a napsütés. A dió az nagyon napigényes és nagyon vízigényes, de a túl sok víz van, az se jó neki, szóval ez már annyira sok, hogy hát ugye a napraforgó az teljesen tönkrement az idén, a kukorica is megsínyli, de hát nem tudom, lehet, hogy a kukoricával még lesz valami, ha jön a vénasszonyok nyara. De a dió is megsínlette ezt. Ott van az embereknek a izéje fölakasztva a fára, látja? Elemózsia. Elemózsia, kaja meg minden. Látja ezeket a fölszedőket? Nem kell hajolni, azzal fölszedik a diót. Na, hogy megy a szedés? Jól megy? Sokat nem kell dolgozni. Itt is van egy. Sok sor van még, amit nem dolgoztunk végig? Ez végig? Ez a négy sor. Négy sor, jó. Van egy jó nézem, és tudom rája. És fölszedi. És a szemetet nem szedi föl, csak a diót szedi föl. A izét szedi, azt se szedi föl. Saját készítmény mind. És ez kiengyüli. Nem kell lehajolni. Johnny-kám, gyere édesem. Gyere kiskutyám, gyere. Jó van, gyere. Jó kutya vagy te nagyon. Ez a sikerélmény, hogy ezt megcsináltam, ezt megteremtettem, és ez van. És ha én meghalok, ez akkor is lesz. Szóval ezt valamit fölépíteni, és tényleg így, hogy ilyen szenzációsan, ilyen jól, hogy egy minta, mint egy Eszterházi uradalom lenne, vagy nem tudom mi lenne, olyan dióültetvény, mert nincs még egy az országban. Ilyen felszerelt, ilyen komplett dióültetvény, nincs még egy az országban. És ezt naponta fejlesztem még ma is. Még ma is. Az egy okos ötlet volt, hogy... Hát, okos ötlet volt, rengeteg pénz. Ja, egy gazemberség. Tudom. Egy gazemberség, mert fizetek minden évben egy csomó pénzt nekik, azért tisztítsák az árkot, és akkor tisztítják csak, hogyha külön megfizetem őket. Ja. Ez az igazság. Nem mondjuk szépen megcsináltam. Hát még szép, ezért a pénzért. Hát ezzel elvileg ma végzünk, amit a kerítés van. A kerítésig addig végeznek ma. Itt, van, itt kezdték, nyilván. Igen. Ide rakták fel a cuccaikat. Ez nagyon érdekes módon hűtőház, mert ilyen purhabbal van lenyomva az egész, a mennyezet meg minden, és ez tökéletes szigetelést ad. És két hatalmas hűtőkonténer van benne, amelyik hűti a levegőt. Be lehet állítani, ez 6 fokra van beállítva, mint a sörnél, és az hűti a diót, és a dióbél eláll aztán 80 vagy akár egy évig is. Aztán megyünk föl Pesten. Mert a David az már nagyon vár. Ott meg majd aranyat válogat. Az egy nagyon aranyos, csak nagyon rafinált. Én utálom a politikát, gyűlöm a politikusokat, de a jobb oldalt meg a bal oldalt egyformán, szóval nincs különbség. Én abszolút művészember voltam, meg gazdaságember voltam, mind a kettőtől apám, anyámtól örököltem, apám az művész volt, anyám kereskedő volt, úgyhogy hála Isten nem volt problémám átváltani a művészetből a vállalkozásra, mert mind a kettő gyerekkorom óta csinálom, úgyhogy és engem csak a gazdaság érdekel. Szóval, amikor a politikáról szó van, akkor a politikust is, ezt is utálom őket azért, mert az, hogy amit hétfőn mondok, az kedden már nem igaz, ez nekem ismeretlen dolog. Én az apámtól más tanultam, én a hétfőn azt mondom, hogy ez fekete, akkor az kedden is, szerdán is, csütörtökön is fekete lesz. És amit az ember gyerekkorában megtanult, az élete végéig megy. Nekem például nagyon nehéz felmondani egy embernek. Nem hiszi el senki, hogy én 2 hétig, ő tudja, én 2 hétig szenvedek, mielőtt valakinek azt mondom, hogy köszönöm szépen, a további munkáját nem kell. Én szenvedek, nem ő, én. Látom azt, hogy szerencsétlen ember hova kerül. Ez se véletlen, hogy én minden évben elviszem az embereimet nyaralni.
mutassa nekem egy olyan vállalatot, amik elviszi. Egyet. Egyet se tud mutatni. Minden évben, és nem akárhova, Kanári-szigetek, Tájföld, szóval jó helyekre. Úgyhogy én nagyon én úgy veszem az embereimet, hogy ez a kislány, aki itt van például, az életét nekem köszönheti. Egy kórházban volt, én naponta bejártam hozzá, átrakadt a másik kórházba, ahol meggyógyították, kapta a fizetését, egy alkalmazott nálunk, nem rokon, nem ismerős, alkalmazott. Én úgy szeretem őket, mint a saját emberem, ezeket is. Bent meglátja benne, mi lesz, hogy bevegyünk az üzletbe a rajongásba. Szia! Csókolom. Szerbusztok! Ők is mennek. Ők is jönnek, jó van. Istvánkám, megyünk. István, nyomás! Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home. Itt egy probléma volt az első pillanattól kezdve, hogy olyan mocsár volt itt a bejárat, hogy rettenetes. És itt kellett építeni egy utat, és meg kellett építsem 51 millió forintért ezt az utat. Rendbe kellett tartani a földeket, rendbe. És nem is a parasztokkal van baj. Azok szerencsétlenek dolgoznak. A hivatalokkal van baj. A hivatalokkal van baj az, hogy például lepucolják az árkokat, nem vezetik le a vizet. Szóval egy csomó olyan probléma van, ami, meg lehet, ami megoldható lenne, ha nem az lenne, hogy amit vízbe szednek, azt elköltik saját magukra bent az irodába. Ott ülnek és nem csinálnak semmit. Abban a pillanatban, hogy azt mondom neki, hogy én adok 100.000 forintot, abban a pillanatban mindenki ugrik és mindenki csinálja, aztán 100.000 zsebre teszik. Szóval korrupt az egész ország. Én nem mondhatom, hogy mit lehetne tenni, mert megmondom, akkor holnap felakasztanak. Itt nagyon-nagyon forgalom, alig lehet kiszállni. Na, menjünk be. Szép jó napot! Jó napot! Széltől ilyen piros, vagy olyan piros az arca? Izgultam, izgultam. Jaj, mi lesz, ha megjövök? Mi lesz itt? Hogy lesz itt? Mint lesz itt? Attól vagyok ilyen piros. Hát szabadban paraszti munkát végzek, attól vagyok piros. Na, jöjjön mindenki gyorsan, mert aztán megyünk tovább. Magdikán van. Kávét csináljuk fel. Most nem kell kávét, de Magdi jöjjön. Hoztam egy zsák diót, majd mindjárt Magdinak szólok, hogy mérjék át. Minden bevőnknek küldünk olyan 5-6 cm diót a megfelelő levéllel. Itt a minta, az idei minta, valakinek kell. Salam, salam. Mi van? Hát ma édesem, most jöttünk be, kettőkor van itt valami dolgom, aztán szerintem egy órát fog tartani. 3 órakor. Ja, akkor 4. 3 és 4 között ott leszünk, jó? Ok. Szevasz. Gold! Gold! Aranyjal hogy állunk? Köszönöm szépen. Jó. Jó. Most 11 milliót tart a kezébe. Forintba. Ezzel bemegy a bankba, és akár egy pénzt fölvehet. Vagyis valahol van a titolva. Beáltozalhat.
És azt kell még tudni, hogy van egy 50 millió forintos folyószámlahitelünk, tehát egész komoly összeg áll rendelkezésére annak, aki ezzel csibészkedni akar. 10 milliót átadta magának, azt mondja, jó van, kész. Ezzel lehet. Köszönöm szépen. Lebontják apjuk életművét Klapka gyerekei. Címlap. Hát szóval, nem baj, ez is reklám. Jó képek, legyen. Davidhez megyünk. Rákóczi útra megyünk, egy arany üzletéshez. Nézzük, ott nézek én befektetési aranyat, meg egyáltalán aranyolvasztás hogy megy, mert van több mint egy kiló izénk, tölt aranyunk, és ezt olvasztani kell. Nem kellett volna inkább az izén menni a... Vissza tudok fordulni. Vissza? Lépcsőzni is kell, de utálom a lépcsőzést. Te hülye gyerek, annyit lépcsőzik, hogy csoda. Te nem mondtad, hogy ennyi lépcső van itt. Látszik, hogy aranyosok nem megy, olyan bédőrácsok vannak mindenhol, hogy rettenetes. Sallam, sallam. Na van egy kiló izém, mennyire olvasszátok be? És mennyit kapok érte? Egy kiló? Egy kiló. Nálunk törtem. Magadont. Nála magadont az árakat. Igen, én döntöm. Na. Sokat lehet tanulni tőle, sokat. Hát... Én néha veszitek, csak ülök is. Én ezért szeretem mondani, mindig megröhögtet engem. Az a baj, hogy amikor üzletet kötünk, a gatyámat mindig ráfizetem. De mindig. Olyan borzasztó az, hogy vele nem lehet üzletet kötni egyszerűen. Mert mindig becsap engem, mindig többet mond, mint amennyit megér. Én meg hülye vagyok, és adom neki. Csak így. Borzasztó ez. Borzasztó ez. 15 éve üzletelünk, minden hónap kétszer-háromszor, mindig veszitek. Persze. Mindig veszik. Hazudik. Hazudik. Bár nekem lenne fel annyit neki. Tehát borzasztó gazdag ember. Mindig van üzlet azért, szóval, de ez az aranyüzlet nem úgy megy, hogy mi nem szoktunk szerződéseket kötni, meg semmi nyavaját. Ha ő például aranyat akar nekem eladni, akkor odahoz 10 kiló aranyat, és válogassátok ki, ami kell. Minden papír nélkül, ez halál komoly. És nem lopunk bele 10 dekát, hanem kiváljuk, ami kell, és hogy azt mondom neki, hogy ez, mit tudom én, 50 ezer euró, akkor megfog és így elzsebre tesz 50 ezer eurót, és nem számolja meg, hogy 50 ezer euró volt. Szóval ez egy ilyen más szakma, mint általában az életben a szakma. Az aranykereskedők között sokkal nagyobb a bizalom, mert ott csak egyszer csinál egy hibát, és akkor megfontolsz, akkor nincs tovább. Ez nagyon fontos, hogy tényleg, ha én adok neki 50 ezer eurót, akkor 50 ezer euró legyen az, és ne 20 euró legyen, vagy 5-tel kevesebb. Először nyitottam egy vendéglőt, ebben tönkre mentem. Minden ember, aki nem ért sem, ez a vendéglőt nyit. Én is ilyen voltam. És nem volt személyzet sem, szóval nehéz volt. De akkor aztán elkezdtem belózni, és csináltam egy reklámügynökséget, és akkor abból aztán jó pénzt csináltam már, úgyhogy nincs pénz, ez viszonyom. De nem viccelek. Ilyen világ életemben volt annyi pénzem, ami nekem kellett, és arról nem beszélve, hogy én 5 forintból is megélek, nekem nem kell ízni. A paprikás krumpli nekem olyan jó, mint a kaviár, nekem teljesen mindegy. Úgyhogy nincsenek nagy igényeim, és sose voltak. De nem.
az a sikerélmény. Én abszolút sikerorientált ember vagyok, és a sikerélmény az nekem mindennél fontosabb. Most vagyunk a mi hálószobánkban, ott alszik a nejem, itt alszom én, és itt a konyha, ez a mi lakóterületünk, aztán itt van az iroda mellette, és van még két, összesen 6 szoba van itt ebben a házban, de mi ebben az egy szobában lakunk. Jó, itt vagyok. Bolond. Te bolond, te. Azt csinálta egész életében, amihez értett. Amikor táncos volt, akkor azt csinálta nagyon jól. De tényleg, most nem azért mondom, hogy nincs ilyen, de akkor tényleg olyan volt, hogy ilyen táncos. És azt, amikor úgy gondolt, hogy mostán valami újat fog tenni, akkor ott is sikereket ért el, mint ahogy a mai napig is sikereket ért el. Szorgalom kérdése. Az élet 80%-a szorgalom kérdése. Na most én is ugye hát sikereket értem el, és ha én abba hagyom, akkor újságárus leszek is. De az is szorgalom kérdése. Amikor legelőször megláttam ezt a fiatal embert, akkor ilyen vállai voltak. A most is ilyenek vannak. Szóval ilyen vállai voltak, ilyen csípője volt. Nagyon jóképű pali volt, és gyönyörű testű. A férfi testek, az mindenki azt mondta, Istenem, ha ilyen lennék, és csak egy ágyék, ugye, egy ágyék fedő volt rajta, mint Tarzannak, mert akkor nagyon nagy divat volt, ugye, mert ott a Johnny Weissmuller, Johnny Weissmuller a Tarzan film, és akkor ő ott repkedett a fák között, és hát rajta is volt egy ilyen kis ágyékkötő, és volt a Pécsi Gizi, a táncosnő partnere, akin egy ilyen kígyó jelmez volt, nem is jelmez volt, ez egy ilyen nagyon szűk ruha, de ilyen kígyó mintákkal, testhez álló kígyó minták, és arról szólt, ha jól emlékszem, még ma azért nem ma volt, hogy ő dobálta a Gizit. Harcoltak. A kígyó le akarta győzni Tarzant, ami nem sikerült neki, vagy sikerült neki, aztán, hogy a műsor után sikerült-e, vagy nem, az nem tudom. De ott a izében óriási siker volt. Szóval kellemes volt, na tényleg. Szóval ezekre az évekre úgy gondolunk vissza, mint életünk egyik virágzó. Aranyos volt. Sokat tudnánk mesélni, ha a feleségünk nem nézni ezt az adást. Így van, ez a baj. Akkor Bámház körül 9. Jaj, na tessék bejönni. Pah. 17. század, kivégzők valós. Akit átmegy, megnyom egy gombot, leesik és kész. Tessék jönni ide. Ezt a díjat kaptam. Ezzel a szöveggel. Életműdíj. 80 éves születésnapomra. Kik írták alá? Színetártól kezdve mindenki, aki él és mozog ebbe a szakmába. Erre én nagyon büszke vagyok, mert nem felejtették el, hogy táncos voltam, és jó táncos voltam amikor. A lustazenével még nem találkoztam. Állítom, hogy a szorgalom az mindennél fontosabb az életben. Valaki szorgalmas, előbb-utóbb viszi valamire. Kell hozzá egy kis tehetség, kell hozzá egy kis ötlet, kell hozzá egy kis vagányság, kell hozzá egy kis ez, kis az. Sok minden kell hozzá, de a nagy része az szorgalom.
Tehát ha én nem vagyok szorgalmas, akkor hiába. Ja, és minden embernek van életben szerencséje. Minden embernek. Többször is, nem csak egyszer. Csak van, aki elmegy mellette, van, aki meg tudja fogni. Van, aki megérzi, hogy az én szerencsém is megfogom, és van, aki elmegy mellette, és mindig pekem volt világéletemben. Jön a következő szerencsé, amellett is elmegy, megint. Nem siránkozni kell, élni kell az életet.